Sziasztok srácok! Ebben a mai videóban bemutatom a bézemet, tehát a top listás brainrotjaimat. Na kezdjük! Egy tántán keletánk, most loptam nemrég, ez a legelső brainrotom. 134 millió per szeket termel, gyerekek. Úristen! Ez nagyon jó. A második, ez a Serafina Medusella, 55 milliót termel. A harmadik, ez a Totozországból Rainbow-ba, a negyedik ez, a csatodik pedig ez. És ezt most loptam nemrég, amit még elfelejtettem mondani, hogy fejeld meg azt a feliratkozás gombot, és a like gombot persze. Na sziasztok, ennyi lett volna a mai videóm, sziasztok! Úristen!